Őrsi Mátyás a vendégem. Jó estét kívánok! Jó estét. Amikor a Háború lesz című írását közzétette, az még ugye nagyon frissibe volt a népszavazás után. És arra gondoltam, hogy amikor azt írt, hogy a brit népszavazás megerősíti a nettó befizető államokat, az euroszkeptikusok pártjait, amely saját országukban is vagy népszavazást fognak követelni. Tehát, hogy így frissiben ez volt a logikus. Nem lehet, hogy most már az eltelt időszakban ez azért már úgy változott ez a helyzet, hogy mindenki sokkal tisztában látja, hogy a britek a saját csapdájukba estek és dőltek bele. Szerintem ezt sokan látják, és a tömegek még ezt nem látják. Nagyon sokáig tart, mire ezt egy többség megérti és internalizálja. Nem véletlen, hogy ma még Lázár János miniszterelnök helyettes még arról nem tudom, beszélt, hogy nem mell szavazna az Európai Unióra, lenne népszavazás. Én úgy vélem, hogy ez egy akut veszély, hogy milyen láncfolyamat indul meg. Nem állíthatjuk, hogy ez be fog következni, de azt állíthatjuk, hogy van néhány ország az Európai Unióban, ahol lezajlott néhány népszavazás. Gondolok itt Hollandiára, gondolok Franciaországra, gondolok Dániára, gondolok Írországra, ahol meg kellett ismételni. Ahol most a népszavazás persze az alkotmányos szerződésről szól, de senki nem gondolja, hogy a Jámbor, Dán vagy Holland megnézte a 36. programot, és azt mondta, hogy ezzel nem értek egyet. Ezek az EU-ról szóltak. Világos. De még egyszer mondom, tehát frissibe az, hogy ez egy dominó hatást fog elindítani, egy teljesen logikus gondolat, érzés volt mindannyiunktól. De az elmúlt most a majdnem egy hétben, látva azt, hogy akik abban reménykedtek, hogy nyűg nekünk az Európai Unió a bürokráciájával, a rajtunk élősködőkkel, hol a görögöket segítjük ki, hol a közép-kelet-európai országokat, meg nem tudom micsoda. És akkor, hogyha kilépünk, akkor másnaptól olyan, de olyan jól fogunk élni, mint soha. Na, ez a mese, ez nagyon hamar kiderült, hogy ez nem mese volt, hanem hazugság volt. Tehát, hogy ez nem állíthatja meg ezt a dominó hatást? Nem hallottam még Geert Wilderst, a Holland Szabadságpárt vezetőjét, és nem hallottam még Marie Le Pent azt mondani, hogy ajjaj, eddig rosszakat mondtunk, úgy látszik, a dolog mégsem működik, mind a kettő népszavazást követően a dologról. És hát szerintem, hogy Egyesült Királyságban sem volt racionális, ami történt. Az emberek egyébként nem racionálisan szavaznak, hanem emocionálisan. Én úgy vélem, hogy ez a veszély továbbra is fennáll. Nyilván olyat kijelenteni, hogy háború lesz, csak úgy érdemes, hogy értsék meg az emberek, hogy mi az igazi tétje az Európai Uniónak. A béke. Én nem tudom, hát nem vagyok már fiatal ember, de úgy gondolom, hogy bármeddig visszamegyek időben őseimig, én vagyok a legelső generáció, amely Európát békésnek látta, most kivéve nyilván a délszláv háborút, nem volt EU-nak tagja. Az Európai Unió hát egy őrült dolgot hozott. Nyilván vannak nyűgéi, vannak bajai, de azért békét teremtett és békét tartott fenn. Én attól tartok, és ezzel nem vagyok egyébként egyedül, hogyha, hát ne legyen igazam, de hogyha ez a népszavazás cunami beindul és országok kívánnak, akkor főképpen Közép-Európában következik egy biztonsági vákon. Én nem tudom, hogy ön mennyire hisz a szimbólumok erejében, de azért az, hogy Spanyolország a népszavazás másnapján jelenti be területi igényét Gibraltárra, azért emellett nem lehet csak úgy elmenni szó nélkül. Na most mindannyian jól tudjuk, hogy ezt miért tette Spanyolország. Részben azért, mert úgy látja, hogy Egyesült Királyság meg fog gyöngülni, részben pedig azért, mert választás előtt voltak. Na most hát Európában, és a mögött is van hagyománya annak, hogyha kormányok belpolitikailag nehézsége küzdködnek, akkor keresnek egy külső konfliktust, mert a mögé lehet rendes társadalmi támogatottságot megszervezni. Tehát én nagyon tartok attól, külső ellenséget? Külső konfliktusokat generálni, az ellenséget. Azt mondom, hogy egy külső ellenséget keresni? Nézd, a háborúk nem úgy kezdődnek, hogy tankok megindulnak. A háborúk provokációkkal, retorikákkal kezdődnek, keménykedéssel. Hát erre gondolsz, mert az ellenségkeresés. Igen, tehát nem vitatkozom a szóval. És hát körülnézek Közép-Európában, és nem kell nagyon messzire menjek, hogy olyan vezetőket találjak, akik a konfliktusban érzik csak jól magukat, abban érzik magukat sikeresnek. Hát én attól tartok, hogy az a levezetés, amelyet én megtettem,
hát nem, legalábbis nem légből kapott, és én nagyon fontosnak tartom azt, hogy az európai polgárok többsége Magyarországon belül és kívül megértse, hogy itt mi a valódi tét. Nem az eurómilliárdok, az sem rossz, megjegyzem, nem is a szuverenitás, amelyről lehetne beszélni, hanem azt, hogy ezt a békét, az, hogy Európa összeforrott, ezt meg tudjuk őrizni a jövő számára. Hát ezt veszélyezteti Nagy-Britannia kiválása, de még jobban veszélyezteti az, hogyha itt mások is kedvet kapnak ehhez. Én még egyszer, inkább akkor azt mondom, hogy most már harmadik nekifutásra, hogy én sokkal pesszimistább voltam a múlt hétvégi, vagy múlt heti szavazás után, és ahogy telt múlt az idő, és kerültek felszínre az ostobaságok, a nehézségek, a következmények, egyre inkább úgy éreztem, hogy ez inkább el fogja rettenteni azokat a pártokat és pártvezetőket, hogy belefussanak a saját országukban egy hasonló csapdát. De lehet, hogy csak én akartam egy kicsit szebben látni a helyzetet. Mindannyian szeretnék szebben látni a dolgokat, mint ahogy kinéz. A népszabadás másnapján valamelyik brit televízió készített egy interjút Farage-zsal, aki ugye a vezéralakja volt a kilépésnek, és a riporternő azt a kérdést tette föl, hogy akkor most tudja-e garantálni azt, hogy az Európai Unión megtakarított pénzt akkor az egészségügybe rakják, ahogy ezt megtetszettek ígérni. Azt hát ezt nem tudjuk garantálni. De hát erről tetszett beszélni. Hát nem mondta, hogy nem bontottuk ki az igazság minden részletét? Szó szerint el fogom mondani, mi történt. Azt mondta, hogy lehet, hogy ez hiba volt megígérni. Mert azt mondja a riporternő, és most szó szerint mondom, azt tetszik állítani, hogy miután 17 millió ember kiszavazta az Egyesült Királyságot az Európai Unióból, az önök fő kampányüzenete tévedés volt? Hát ez egészen döbbenetes élmény volt, és megjegyzem, két nappal később Nigel Farage az Európai Parlamentben, mintha mi se történt volna, nyomatta ezeket a szemegeket. Tehát én egészen rendkívülinek látom azokat a veszélyeket, amelyeket ezek a... De azért látott már politikust? Láttam már politikust, láttam jó politikust, láttam rossz politikust, úgy látom, hogy a világon mindenütt, azért mondom, nem csak Európában és Észak-Amerikában gondolok, Donald Trumpban, Fülöp-szigetekre gondolok, hogy olyan hangulat van a világban, ahol az emberek elfordulnak az eddig megszakadt dolgoktól, és valami egészen új dolgot keresnek. Ez önmagában nem baj, mert meg lehet tanulni azt, hogy érdemes visszamenni a közép dolgokhoz, csak közben szét lehet verni ilyen kiváló konstrukciókat, mint az Európai Unió. Zárójelben hozzáteszem, hogy látok ebből egy pozitív szenáriót is, hogy ez annyira sokkolja az országokat, hogy azt mondják, hogy tényleg meg kell reformálni az Európai Uniót. Ahogy elnézem például a magyar kormánynak a kommunikációját, mintha nem tanultak volna, vagy nem értették volna meg semmit abból, ami Nagy-Britanniában történt, és azért ez számomra sokkoló. Mert? Melyik kijelentése gondol? Lázár János. Uramisten. Azt mondta a mai kormányinfón, hogyha valami népszavazás ellene szavazna az európai, tehát kilépés mellett szavazna. Na most Lázár János az a miniszter, aki elosztja az Európai Uniós forrásokat. Ő az, aki szónokol azokon a beruházásokon, és mondja, hogy milyen jók vagyunk, hogy azt nem mondja meg, hogy más pénzéből beruháztunk. Hát nem mond igazat, de miért mondja? Azért mondja, mert számára az a politikai helyzet, hogy küzdünk valakivel szemben, ez fontosabb, mint az igazságnak a kibontása, hogy megint ezt a mondatot idézem. Na most, mi történt Nagy-Britanniában? Ez azért fontos, mert Lázár János és Orbán Viktor okos emberek. Ez fontos tudni, hogy ők okos emberek, nem tisztességesek, de okosak. Ez a legrosszabb kombináció. Na most David Cameron, szintén okos ember. Én nem tudom, ki az okosabb, Cameron vagy pedig Orbán, de David Cameron pontosan ezt a, úgy hívják Magyarországon, hogy pávatáncot képzelte el, hogy egyfelől szidjuk az Európai Uniót, majd elérünk valamilyen semmi van eredményt, azt otthon elmondjuk, azért mégiscsak jó ez, hogy a népnek, ahogy ezt olvastam. Meg a népnek megtettük azt, amit szeretett volna. Pontosan, és ahogy olvastam ezt egy nagyon jó hetilapban, az angol nép azt mondja, hogy well, hát akkor maradjunk bent, de hát nem ez történt, és David Cameron, aki egy ilyen ügyes tervvel, pávatánccal előállt, nem csak, hogy kivitte az országot az Európai Unióból, lehet, hogy ő lesz az a miniszterelnök, aki alatt Nagy-Britannia szétesik. Hát és a pávatáncnak bizony ez a veszélye, hogy ha most egyetlen egyszer valaki a távolságot benézi, akkor könnyen lefejelhet bármit. Engem David Cameron nem érdekel, az Európai Unió igen.
De hát ennek a tanulsága mégiscsak az, hogy ez nem megy, hogy az Európai Unió ellen szövegelünk. Azt mondjuk, hogy a kilépés mellett szavaznák, majd amikor azt mondjuk, hogy áll mégse, azért jó ez. Ennek egy űrült nagy ára van, és hát én nagyon bízom abban, hogy Orbán Viktor, Lázár János nem szeretne annak a David Cameronnak a szerepébe kerülni, aki a brit történelem valószínűleg legtragikusabb eredményét hozott miniszterelnöke lesz. Tehát itt Gyurcsány Ferenc mondta egy beszédjében, hogy összekeverik a politikát a történelemmel. De én értem, hogy szavazatokat kell szerezni, de nem lehet feláldozni egy országnak és egy kontinensnek a jövőjét a szavazatszerzés élményében. És visszatérve a kérdésére, azt láttam a magyar kormány kommunikációjával, a lengyeléből egyébként dettó. Hogy? Hát azt, hogy nem tanultak ebből semmit, hanem ugyanaz megy tovább, mint előtte ment, és ezt én rémisztőnek találom. Köszönöm szépen, hogy itt volt és elmondta mindezt.